Sziasztok! A Bike Guide magazinban bemutatjuk nektek, hogy hogyan vásároljatok használt e-bike-ot. A bemutató alanya egy Cannondale Motorra Neo 2021-ből, ez az én biciklim, igazából adja magát, hogy milyen egy bringa, amikor normálisan karban van tartva, hogyan válasszál a lehető legjobb állapotú kerékpárt egy adott árkategóriában. Nézzük! Az e-bike-oknál különösen sok múlik azon, hogy hogyan használta a tulajdonosa, mennyire gondoskodott róla, mikor cserélte rajta az alkatrészeket, mennyire közlekedett vele agresszíven, ami nem probléma, nem egy vitrin biciklit szeretnénk venni, illetve hát jó lenne, de azoknak meg is kérik az árát, hanem egy használati tárgy, viszont árkategória függvényében 1-2 millió forint is lehet egy normális bicikli használtan. Ebben az árban érdemes odafigyelni arra, hogy mit veszünk. Nyilván egy használt autót sem veszel meg egy sötét, városszéli utcában átvizsgálás nélkül. Egy normális bicikli hasonló árkategória, mint egy használt autó. Ezt is ugyanúgy alaposan át kell vizsgálni, ehhez nem megfelelő az, hogy valahol találkoztok az utcán. Amire érdemes odafigyelned, hogy valamilyen lakásba, műhelybe, tehát valami kultúrált körülmények között találkozzon az eladó és a vevő, meg lehessen nézni a kerékpárt, legyen fény például. Ha nem értesz hozzá nagyon részletekbe menően, akkor vigyél magaddal valakit, aki ért hozzá, vagy beszéljétek meg a találkozót egy kerékpárboltban, ahol valószínűleg néhány ezer forintért segítenek nektek. Különösen jó ötlet lehet az, hogy az adott motorgyártó által meghatalmazott szervizben találkozzatok, ahol sokkal több mindent meg fognak tudni neked mondani, mint amennyit egyszerű ránézésre bárki el tudna neked mondani. A vázon először is megnézzük azt, hogy van-e valamilyen sérülés. A legfontosabb pontok, a forgáspontok környékén érdemes megnézni a lakréteget, hogy nincs-e rajta már olyan látható repedés, ami gyanúra ad okot. Ugyanez igaz a kormánycsapágy környékére is. Alul, felül érdemes megnézni ezeket a pontokat, hogy nem kapott-e túlzott terhelést az alumínium részeknél, vagy az alumínium vázaknál. A hegesztéseket érdemes mindenhol végignézni. Ezeken nem szabad, hogy legyenek bármilyen repedésre utaló jel. Nyilván használati karcok, azok beleférnek, tehát terepkerékpárról beszélünk, ha csak nem valami Covid bringát veszel, ami soha nem látott igazából a lakáson kívül mást, akkor a karcok azok normálisak lesznek. Fontos, hogy látható-e a vázzszám, nagy előny, hogyha a tulajdonos BikeSafe regisztrációt is tud mutatni. Mindenképpen szükség lesz a kerékpárnak a töltőjére és a kulcsaira. Általában ebből 2 van. Megvan-e a kerékpárnak a számlája? Ez különösen fontos, hiszen a gyártók általában nem jótállási jegyet kérnek, hanem a vásárlást igazoló bizonylatot, ami a nyugta vagy a számla. Elég gyanús az például, hogyha az eladó nem tudja a típust, illetve az évjáratot. Erre azért érdemes odafigyelni. Az eladóval közösen vegyétek ki az akkumulátort. Egyrészt tudod ellenőrizni, hogy a kulcs az valóban az adott biciklihez való-e, illetve látod, hogy az akkumulátornak a külső állapota milyen, nem szabad semmilyen sérülésnek lennie rajta. Ha leejthették, vagy valamilyen külsérelmi nyomot látsz rajta, az már egy erős alkualap, de inkább azt ne is vedd meg. Nagyon sok probléma származhat belőle, egy akkumulátor az e-bike-nak az egyik legdrágább alkatrésze, 200-300 ezer forint is lehet, hogyha pótolni kell. Nézd meg, hogy rajta van-e a sorozatszám, nem valami mutyizott akkumulátorról van-e szó. Nézzük az e-bike alkatrészeket. Másik nagyon fontos a motor. A motort, hogyha megforgatod, könnyen kell járnia, kikapcsolt állapotban is hangtalanul kell, hogy működjön. Ez még nem a próbaút, de próbakörre is mindenképpen el kell vinni a kerékpárt. Ha itt bármilyen problémát tapasztalsz, akármilyen daráló, recsegő hangot, azonnal red flag, hagyd ott a kerékpárt. Motorcsere több 100 000 forint szintén. A motornak a rögzítését azt még álló helyzetben is tudod ellenőrizni, ha oldalról megnyomkodod, nem szabad hallanod semmit. Tehát, hogyha már itt recseg, lötyög, kotyog,
szintén erős alakú alap, de inkább ne vedd meg azt sem. A 80-100 Nm-es motorok nem kímélik a hajtásláncot. Jó, hogyha viszel magaddal ilyen újabb fajta láncnyúlásmérőt, és ellenőrzöd a láncot. Itt azt látjuk, hogy hát a 0,5-ös jelzésig már nagyjából belemegy. Ebben a kerékpáron 4600 km van, talán időszerű rajta egy láncot cserélni. Ezt vagy a vevő csinálja meg, akkor nyilván ez levonódik az árból, vagy az eladóval csináltasd meg. Ugyanez igaz az első lánckerékre, ugyanez igaz a hátsó sorra. Ezt a sort néhány száz kilométerrel ezelőtt cseréltem ki. Ezzel a lánccal még teljesen jól működne, de kap mindjárt egy új láncot. Kerékcsapágyakat, akkor megforgatod, akkor semmilyen hangnak nem szabad jelentkeznie. Hogyha már kopottak a csapágyak, akkor a vázon villán azért elég jól hallható. Hát ez szépen forog, hangtalanul, jónak mondhatjuk. A hátsó keréknél igazán nehéz dolgod van, mert a racsninak a hangját nehéz meghatározni, hogy mennyire jó állapotú egy csapágy, de azért, ha szépen forog, és mondjuk a vázra rakod a kezedet közben, miközben megforgatod, nem érzed el különösebb remegést vagy rezgést, akkor itt is elmondhatjuk azt, hogy jó állapotúak a csapágyak. A fékbetétek állapotát azért onnan látod, hogy a tárcsa két oldalán kell lennie egy ilyen kis beugrásnak, és utána kell látnod a fékbetétet hordozó fémlemeznek a peremét. Ha ez nem látszik határozottan, akkor azért mondhatjuk, hogy kopott a fékbetét, ezt érdemes ellenőrizni. Ha ezt nem látod ilyen határozottan, akkor biztos, hogy a fékbetétet cserélni kell. Én a féktárcsát mérni szoktam, tehát nem szemre. Viszont hát van ezzel probléma. Ugye rárakom a tolómérőt, és azt látom, hogy hopp, ez milyen jó, 2,1 mm. Csak a féktárcsa mindig középen kezd el homorúra kopni. Hagyományos tolómérővel nem fogod tudni mérni, valójában a tárcsajában kopva. Minden féktárcsán feltüntetik, hogy milyen vastagságnál kell cserélni. Ez egy magura tárcsa, 1,8 mm-nél cserélni szükséges. Van mit látunk akkor, hogyha egy rendes kengyeles mikrométerrel mérjük meg a féktárcsa vastagságát? Hát azt, hogy a 2 mm-től elkezdjük befelé tekerni. Ez ugye fél milliméterenként van a mérés, tehát ez ugye most 1,9 mm, 1,8, hát ez 1,76-77 század milliméteres tárcsavastagság, tehát egyértelműen el van kopva, hiába láttuk azt a tolómérőn, hogy még akár jó is lehetne. Kerekek egyenes futását úgy tudod legkönnyebben ellenőrizni, hogy óvatosan ide tartod mellé az ujjadat, és ahhoz képest nézed, hogy az ujjattól való távolság az nagyjából állandó-e. Ugyanezt érdemes megnézni a guminál, hogyha esetleg valamilyen szálszakadás van benne, akkor jobbra-balra tekereg a felnén gumiknak a mintázatát is érdemes megnézni, nem kopott-e, nincsenek-e hajszálrepedések a gumi anyagában, egy pár 10 kilométert használt gumi, még ezek a kis gyártási nyomok is rajta vannak, teljesen hibátlan. Ellenőrizd a kormánycsapágyat, könnyen mozog-e, nem akad-e meg egy pozícióban. A váltónál mindenképpen meg kell nézni a működését. Egy bovdenes rendszernél végig kell kattintgatni az összes sebességet, figyelni arra, hogy a karnál érzel-e a bovdenen szoruló érzést, könnyen, pontosan vált-e a váltó. Érdemes azt is megnézni, hogy hátulról egy síkban áll-e a lánckerekekkel. Ha itt valamilyen függőleges irányú eltérés van, akkor azt a váltót vagy váltófület már odaverték, valószínűleg cserélni kell elég sok mindent, drága lesz. Ugye terjedőben vannak az elektronikus váltások, amikor nincsen bovden, ezeknek a problémája talán kevesebb van, de ha gond lesz vele, még többe fog kerülni. Itt is igaz az, hogy végig kell váltani az összes sebességfokozatot, megnézni, hogy pontosan jár-e a váltó. A villa és a hátsó rugóstag. Rengeteg probléma tud velük lenni, amit mindenképpen meg kell nézned. Becsúszó szárakon semmilyen sérülés ne legyen. Igazából mondanám, hogy erős alkualap, de szerintem inkább ne vegyél olyat, amivel utána problémád lesz. Ugyanez igaz a hátsó
becsúszónak a felületére. Némi olajnyomok lehetnek rajta, az nem probléma, hiszen ha van benne kenőanyag, akkor az idővel ki fogja dolgozni, de olyan nem lehet, hogy úszik az olajban. Rugózás működik-e? Finomnak érzed a működését? Működnek-e az állító tekerentyűk alul-fölül? Rajta van-e a berugózást mutató kis gumigyűrű? Van-e bármilyen szürcsölés, nyekergés, darabos mozgás? Ez mind nagyon-nagyon rossz jel. Ugyanezt a hátsó rugózásnál is megnézheted. És ugye az az érdekes ebben az egészben, hogyha minél több információval tud szolgálni az eladó, vagy ha eladó vagy, akkor össze tudod gyűjteni egy bringa eladásánál, hogy mikor mit költöttél rá. A teleszkóp, illetve a rugóstag ebben néhány hónapos, tehát igazából még az első szervizt se érte el a használata. Ha ezt be tudod mutatni és be tudod bizonyítani, akkor az nagyon-nagyon sok jó pontot jelent, hiszen egy jó állapotú rugózás az több tízezerrel vagy akár százezerekkel megnövelheti a kerékpárnak az értékét. E-bike-on ugye legtöbb esetben fut egy csomó vezeték a kormánynál. Ezek azért szeretnek megsérülni, tehát hogyha ezeken bármilyen sérülést látsz, akkor várhatóan azt a kábel részt azt cserélni szükséges. Szintén költség, szintén bosszúság, jobb, ha olyat keresel, amin ezek eleve rendben vannak. Nyilván meg kell nézni innentől az e-bike rendszer elemeit. Bekapcsoló gombra bekapcsol-e, jó állapotban van-e a gomb, nincs-e kiszakadva, szétszakadva, leverve. Nyilván az enyémen is van itt néhány karc. Hát ilyen előfordulhat. Ezt mérlegelni kell, hogy ez belefér-e, de itt a kijelző tetejét érinti csak. Például egy ilyen hiba, nem a sajátom mellett akarok beszélni, de egy ilyen hiba mellett megvehető a kerékpár. Érdemes megnézni, hogy a gombokra kapcsol-e minden rásegítési módot. Megnézzük, hogy mit lehet egy e-bike-ról egy adott márka szervizben kideríteni. Megnézzük, mit tud a Bosch rendszere a kerékpárról elmondani nekünk. Látjuk az alkatrészek állapotát, látszik rögtön, hogy az akkumulátorra van egy szoftver frissítés, amit mindjárt letöltünk, és fel is telepítjük. Ez itt el is készült. Én igazából mindenkinek azt szoktam javasolni, hogyha nem tuningolgatja a kerékpárját, amit igazából nem is javaslunk senkinek, akkor nyugodtan mehet fel mindig a legújabb szoftverfrissítés, biztos, hogy növeli a rendszernek a stabilitását. Meg lehet nézni a teszteket, de ezeket már megnéztük manuálisan. Néhány beállítást lehet végezni, illetve ebben az esetben ki tudjuk exportálni a rendszer állapotát egy ilyen report file-ban. Ezt nagyon jó, hasznos egyébként, mert a vevő rögtön meg is kaphatja, rögtön látja, hogy mi történt vele. Benne van például az, hogy az akkumulátor ebben az esetben 64 teljes töltési ciklus történt vele. Meg kell nézni azt, hogy ez jótállási feltétel, hogy a valaha mért legalacsonyabb és legmagasabb hőmérséklet az akkumulátornak az milyen hőmérsékleten történt. Ez teljesen normális. Ez a jelenlegi töltöttsége, tehát ez nem az akkumulátor állapotát mutatja.
igazából az látszik, hogy minden teljesen rendben van. Fontos még, hogy az e-bike reportban benne van a kerékpárnak a vászszáma, ennek egyeznie kell a biciklinek a valódi vászszámával. Tehát nyilván, hogyha itt nincs egyezés, akkor megint csak valamilyen mutyizással áll szemben. Tehát akkor azt találtuk, hogy 2 féktárcsa, illetve egy lánc az, ami itt cserélni szükséges. A bicikli többi része teljesen hibátlan. Csináljuk is ezt meg gyorsan. Tehát egy normális kerékpár az nagyjából ilyen állapotban van, használtan néhány év után. Ennél lehet sokkal jobbakat, sokkal rosszabbakat is kifogni. Nyilván ez használva volt, karcok vannak rajta, de műszakilag egyébként hibátlan. Keressetek ilyesmit, és hogyha tetszett ez a fajta videó, akkor megtaláltok minket a bikeguide.hu internet címen, Facebookon is ott vagyunk, illetve YouTube-on is, ahol ezt nézitek várhatóan. Kövessetek mindenféle felületen, és mindenféle visszajelzés nagyon hasznos számunkra, hogy milyen tartalmakat csináljunk, úgyhogy írjatok nekünk egészen nyugodtan, tényleg nagyon örülünk mindenféle visszajelzésnek. Sziasztok!